Igen, ez már történelem. A Samsung Olimpiai Futófesztivál ugyanis tavaly ünnepelte 10 éves születésnapját Magyarországon, amelyen eddig 1 millióan álltak rajthoz, és amelyet 1997-ben maga a Samsung vállalatcsoport elnöke Mr. Kun-hee Lee is megtisztelt személyes jelenlétével. Mutasd meg, hogy a szíved mennyit ér, messze távol, füstöl zajtól, futunk együtt mindenkiért. Rajtolunk, és lesz egy boldog napunk, dicsőségből hangos lesz dalunk. Itt a nap, hogy együtt fuss a szélek, indulj át, mindenkit vár a cél. Rész a cége, egy új nap vége, eljött hozzám, és átölel. Ami a múltat illeti, arról a képek beszélnek. De hogyan tovább? Hogyan tudunk megújulni, ugyanakkor megőrizni a hagyományokat? Hát erre ad választ rövid kisfilmünk. Győzni fogsz, jöjj el és így adj esélyt, egészséges, szebb életedre. Fürkésző tekintetek, feszült várakozás, egyébként 21 kilométerre vagyunk Budapesttől, Budakeszin. A mezőny pedig a rajtra vár. Yong-Ki Hong úr, a Samsung Electronics Magyar Rt. Elnöke elindítja az első nemzetközi Samsung félmaratont, mely egyben befejező szakasza az 5 napos Bécs-Budapest szupermaratoni versenynek. Esőben, magányosan, hulló falevelek között, vagy éppenséggel szomjúhozva, de mind-mind egyre közelebb a végső célhoz. Zord tekintetű biztonságiak, feszült várakozás, izgalom. Készülődik valami. Csak nem a világhírű Chelsea játszik a közelben, hisz minden kékben úszik. Nem, ez a 11. Samsung Olimpiai Futófesztivál. Új színek, ismerős arcok, ismerős mozdulatok. Viszont igazi újdonságnak számít, hogy a Samsung első alkalommal országos középiskolai csapatversenyt hirdetett meg valamennyi megye és a főváros részvételével, de erről majd később. A rajtnál ott vannak a Samsung vezetői is. Idén a résztvevők 7 kilométert futnak a Budai vártól, érintve Budapest legszebb részeit a Hősök teréig. Átfutnak a gyönyörű Lánchídon, elfutnak a világ legszebb és legnagyobb parlamentje mellett,
végig a Dunaparton. Mind-mind a világörökség része. És akkor az 5 fős leány és fiú csapatokról, akiknek együtt, kéz a kézben kellett a célba érkezniük. Minden csapattag ajándékot kapott, a helyezettek pedig Samsung mobiltelefonoknak örülhettek. A futás szlogenje, mint ahogy azt már jól ismerjük, Let's Run Together, azaz fussunk együtt. Igen, az idén is együtt futottunk, mégpedig a gyermekekért. A Samsung jelentős összegű karitatív támogatást ajánlott föl Magyarország gyermekkórházainak és a Nemzetközi Gyermekmentő Szolgálatnak, segítve ezzel a beteg gyermekek gyógyulását. Volt verseny, jókedv, gyerekek, igazi fesztiváli hangulat. És természetesen voltak értékes díjak. A győzteseknek, és ugyancsak szép Samsung ajándékok a szerencséseknek. Végül pedig felcsendült a Samsung Futófesztivál himnusza, megköszönve a részvételt a futóknak, és megköszönve az élményt a Samsungnak.